Hát amikor elkezdtük itt ugye Szent Tamás tetőn a birtoképítést, alapvetően a koncepció az duális volt. Az egyik az, hogy szerettem volna kísérleti jelleggel bizonyos dolgokat kipróbálni, nyilván a minőségnek a fejlesztése szempontjából. A másik pedig a termelési hatékonyságot is szerettem volna biztosítani, vagy esetleg növelni, és ezt a kettőt ugye párhuzamba hozva alapvetően egy kutatási célú ültetvényhalmazt hoztam itt létre. Nagyjából 5 hektárnyi a terület, és különböző etapokba telepítettünk, tehát 2017 és 2022 között 5 különböző telepítésünk volt, és mindig az volt a cél, hogy valamilyen eltérő, de a szőlő minőségével és ugye termelési hatékonyságával kapcsolatos kutatási alapanyagot hozzunk létre. És ez úgy valósult meg, hogy az első telepítés, ahol most állunk, ez 2017-es, itt még egy alannyal, SO4-jel és egy klónnal, ez a 8/72-75-tel dolgoztunk. A második évben viszont már teljesen más koncepció volt, és a harmadikban pedig már kialakítottunk egy olyan ültetvényt, ahol 3 különböző alanyon, ami a Ferkál, az SO4 és a Teleki 5C volt, és 2 különböző klónnal, a 8/72-75 és 8/75-75-tel dolgoztunk. Tehát magyarul 6 variációját raktuk el a furmintnak, és ugye ott abban a telepítésben azt vizsgáltuk, hogy melyik a legjobb szárazbor minőséget adó és ugye termésmennyiséget adó variáció. Aztán ezen is túlléptünk, ugyanis változott a klíma, és ugye 18-ban már megérkezett az első nagyon-nagyon komoly meleg évünk. Itt a Tokaji borvidéken április 8-án megérkezett a nyár, és a szeptember 23-áig tartott, viszonylag kevés csapadékkal, és itt már látható volt, hogy a vízhiány és a meleg hőmérséklet, vagy igen magas hőmérséklet már problémát fog jelenteni számunkra. Ezért változtattunk egy kicsit a koncepción, és áttértünk a alanyoknak olyan jellegű vizsgálatára, amelyek megmutatják nekünk, hogy melyik az az alanytípus, ami a jelenlegi termőhelyi paraméterekkel ötvözve a növény számára ugye ezt a vízhiányt, ami kialakulóban van, ezt a legjobban tudja kezelni, és a legjobb minőségű alapanyagot tudjuk létrehozni, vagy születelni. És a 22-es telepítésünk ez már abszolút mértékben ezt a célt szolgálta. Tehát itt a már bevált 8/75-75-ös klónnal dolgoztunk, és 6 különböző alanyt raktunk bele, amiben van 110 Richter, 101-14, Ferkál, SO4, Teleki 5C, és igazániból itt már tudjuk azt vizsgálni különböző szakemberek segítségével, mert nyilván mi csak a végeredményt nézzük meg, hogy például olyan években, mint ami 2022 volt, amikor elképesztő volt a vízhiány, tehát hogy egy apró számadatot is mondjak, a május 1 és szeptember 1 között 42 mm csapadék hullott, ugye ami nem egy szokványos dolog, hogy ezek a kísérleti oltványok, ezek hogyan tudják átidalni, vagy melyik az a párosítás, ugye itt az adott termőhelyre vonatkoztatva, ami nekünk a legjobb eredményt tudja hozni. És én úgy gondolom, hogy ez a jövőben egy nagyon-nagyon fontos dolog lesz, hiszen látjuk a klímaváltozást, ugye én is azért utána olvasgattam, és sajnos ez még csak az eleje volt, úgy néz ki, és ennél lesz durvább is. És ha nézzük mondjuk a dél-európai bortermelő országoknak a dolgét, akár Portugália, akár Olaszország vagy Dél-Franciaország, tehát ott már azért egy elég jelentős változás zajlik, és én úgy gondolom, hogy nekünk szőlészeknek és nyilván a kutatással foglalkozó szakembereknek egy kicsit előre kell gondolkoznunk, tehát az lenne jó, ha 10 évvel tudnánk előre gondolkozni, de ez nyilván nem reális, de hogyha már akár egy 2, 3 vagy 5 évvel előre tudunk látni, és úgy tudunk dolgozni, akkor meg tudjuk menteni azokat a veszteségeket, amik egyébként bekövetkeznének ennek hatására.